Javul a gazdasági helyzet, a reálbérek is növekednek, ennek ellenére tömegek járnak át Romániába dolgozni, mutatta be a Heti Napló riportja. Míg itthon közmunkán tengődnek, a szomszédos országban az itteni béreik dupláját is megkereshetik túlóra nélkül. Sőt, a nettó 200 ezeres fizetés sem elérhetetlen, amely itthon csak álom lenne számukra. Noha órákat ingáznak a magyar munkavállalók, a temesvári kábelgyár ebben is segít nekik. Szervezett busszal utaztatják a határmenti településen élőket, és hogy megkönnyítsék a munkába járásukat, háztól házig szállítják őket. Az országban eddig is jelentős volt a munkaerőhiány, de a riport rámutatott, még súlyosabb következményei is lehetnek, ha a maradék munkaerő is elhagyja Magyarországot. És itt van a stúdióban velünk Török Réka, jó reggelt kívánunk! Szia, jó reggelt, sziasztok! No, már ugye mi azt is szoktuk nézni, gyorsan mondjuk el, hogy a neten mennyire nézik ugye ezeket az elkészült videókat. Sokat elmond, igen, az érdeklődésről, hogy ott ugye teljesen pontosan tudjuk mérni, hogy hányan nézik, igen, még meg a tévén túl. Igen. Képzeld el, amikor legelőször ezt hallottam, akkor én azt mondtam, hogy ez csak egy kiragadott példa lehet, hogy van Romániában egy olyan vállalkozás, ahol lehet, egy kicsivel többet fizetnek mondjuk a magyaroknak, mint itt van Magyarországon, de ez nem egy sokan egyedi... Sokan kételkedtek ennyire, mint te. Tehát a kommentekből is látszik, hogy nagyon sokan kételkedtek. De pontosan ezért jártuk körbe az összes falut, ami ott van, meg települést, mert kíváncsiak voltunk arra, hogy ez valóban így van-e. Megszólaltattunk nagyon sokféle szakmában dolgozó embert. Mondj pár szakmát! És szakmák, például gyárban, nagyon sokan mennek ki gyárba dolgozni, kábelgyárakba, stb., de hallottam informatikusokat, vállalkozókat, stb., tehát teljesen nagyjából mindegy, hogy milyen szakmáról beszélünk, abból a térségben nagyon sokan járnak ki. Azt is hozzá kell tenni, hogy nyilvánvalóan ez nem kiterjeszthető az egész országra, tehát hogy nyilvánvalóan Pestről nem fognak el, vagy Debrecenből, vagy Miskolcról, vagy nagyvárosokból nem fognak elmenni Romániába dolgozni, mivel hogy onnan nyilvánvalóan nem éri meg. De miért ők ingáznak? Tehát akik kimennek? Ők ingáznak. Kimennek reggel, vagy hajnalban? Hajnalban jön értük egy kis busz, amit egyébként a Romániában dolgozó főnökük üzemeltet, és ő is jön értük, kis busszal kiviszi őket, majd délután visszahozza őket. Ez egy nagyjából ilyen 3-4 órás út, tehát oda-vissza ez egy ilyen 7-8 óra. Nagyon sok, tehát ez nagyon. Nem kis ingázás. Igen, tehát hogy ez nem egy fél órás út. Úgyhogy igen, sokan ingáznak, de amit szerettem volna még mondani, hogy arra a térségre ez azért is nagyon jellemző, mert nagyon sok munkahely megszűnt, és ezáltal nagyon, nagyon nagy munkaerőhiány van már olyan dolgokban is, hogy nincs, aki leszedje a dinnyét, a nincsen idény munkás. Nálunk sincs, itt Magyarországon, sincs. Réka. Igen. Pont most mondta a Robi, múlt héten volt beszélgetése ezügyben, hogy nem szedik le a dinnyét itthon sem. Igen. Dési Zoli egyébként beállt napszámosnak most a héten dinnyét szedni, úgyhogy ő erről fordult. Igen, mondtam neki, mert múltkor mondtam neki, amikor a régi magyar hajóflottáról forgatott, hogy mondtam, hogy a dinnyésekről is csináljon egy anyagot. És csinált is. Na, nagyon helyes. Igen, mert az van, hogy ugye Magyarországon azt hiszem 1000-1500 forintot fizettek ugye tavaly is ugye a dinnyeleszedőknek, és ugye azt mondták a dinnyeleszedők, ennyi pénzért. Na, abban a térségben, Békés megyében ott 650 forintos órabérért teszik mindezt, és meg hát ott ugye legtöbb esetben a közmunka van. Tehát, hogy a közmunka meg ugye 54 ezer forintot fizet, amiért kint kell dolgozni, kapálni, stb. Na most ehhez képest lehet nagyon jelentősen többet keresni. Nyilvánvalóan, hogyha valaki nem tudom, informatikusként, programozóként, mit tudom én, milyen szakmában dolgozik, akkor nem annyira releváns az a különbség, mint ami a szakmunkás bérekben jelentkezik. Jó, de mondjunk azért néhány konkrétumot is, Réka, tehát, hogy amikor azt mondjuk, hogy nagyon sokan járnak már ki magyarok közül Romániába dolgozni, mennyit keresnek ott? Ott körülbelül ilyen 200 nettót meg lehet keresni alaphangon, attól függően, hogy ki mennyit túlórázik. Tehát ott a túlóra bér az körülbelül ilyen 1000 forint nettótól indul. Fizikai munkáról van szó többnyire. Többnyire fizikai munkáról, de mondjuk elmondták, hogy aki kimegy mondjuk Temesvárra a kábelgyárba, ott leül, és akkor megy ki, amikor akar. Ott azért nem a kemény fizikai munkáról van szó, ott kábeleket kell összekötögetni, meg nem tudom mit csinálni.
de hogy azt is elmondták, hogy maga a munkamorál miatt is mennek ki sokan, mert hogy nagyon jól érzik ott magukat, mert hogy... Könnyebb, kisebb a nyomás? Egyrészt könnyebb, másrészt nincs az a fajta hierarchikus rendszer, ami mondjuk nálunk ilyen esetekben van, vagy ilyen munkákban van. Nem érzik magukat annyira kicsinek. Ez azért nagyon fontos, amit mondtál, nem olyan rég láttam erről egy kutatást, hogy a magyar munkavállalók, akár például a fizikai munkakörökben, olyan iparágakban, ahol a fizikai erejükre van szükség, sokszor nem a fizetés a munkakörülményeknek nem az olyan jellegű, mint a munkavédelem problémái a legnagyobbak, hanem messze a bánásmód és az emberi méltóságuk megsértése. Az egyes számú problémája nagyon sok magyar dolgozónak. Azt mondod, hogy ebből a szempontból is jobb nekik a határon. Azt mondják, tehát, hogy tényleg a megkérdezettek nagyon-nagyon jelentős százaléka ezt mondta először. Tehát, hogy nem is a bért mondta először. Elképesztő, amit mondasz. Hanem ezt mondta először, hogy sokkal jobban bánnak velük. Azt mondták konkrétan, hogy ott Romániában az emberért ölnek, mert hogy ott sokkal nagyobb munkaerőhiány van, például, mint nálunk. Mondjuk ez a kép, amit használtál, ez most pont nem egy ilyen agressziómentes metafora volt. De hogy pont ezért megtartják őket, és pont ezért megbecsülik őket. Ugye a másik vetülete, amit egyébként ma fogok forgatni, mert hogy most indulok megint a határa, az lesz, hogy vállalkozókkal fogok beszélni. Egyrészt arról, hogy mennyire nehéz Magyarországon tartani a munkaerőt, hogyan lehetséges, illetve hogy ők mennyire tapasztalják azt, hogy kimennek, és ezáltal itthon nincsen munkaerő. Tehát, hogy ez az elég komoly következményeket vonhat maga után, hogyha ez a tendencia folytatódik. Ugye nyilvánvalóan azért is lett nagy nézettsége ennek a riportnak, mert mindenki számára meghökkentő az, hogy te jó ég Romániába mennek már dolgozni a magyarok, holott ugye eddig mindenki fejében élt egy kép a román vendégmunkásokról, hogy ők jönnek tömegével hozzánk, nem pedig mi megyünk hozzájuk. Na most ezzel szemben meg valóban az van. És ráadásul tényleg az van, hogy én az embereket hagytam beszéltetni, és körbe mentem nagyon sok helyen, és megszólaltattam őket, és ők mondták ezt maguktól. Én magam is szkeptikusan indultam neki egyébként ennek a riportnak, mert én sem hittem el, hogy ez valóban így van. De ez nem van. Most vasárnapi anyagod lesz, amit ma kezdesz forgatni. De. Addigra készen is vagy. Igen, holnap vágjuk. Igen. Ez már leforgatja, holnap összevágja. Hát Réka, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél, köszönjük ezt a témát, kíváncsian fogjuk várni a folytatást is. Nagyon szépen köszönöm. Köszönjük. Köszönjük.